Szóval valahogy úgy, hogy úgy fogd le, vagy nem. Mit fogják le Hát rajta? nem, úgy. De várjál, tehát másik irányba kell tekerni. Ja, jó. Kihúzod, vagy kihúzzam? Húzd ki, jó? Csak vedd le a fehér. Ja, igen, mondjuk ez jó ötlet. De mondjuk ezt is féltem. Hát... De ne ennyire azt is. Valahogy úgy, már Mit lefele? de hát, hogy ne ennyire így oda, hanem... Várj, akkor leülök. De vigyázz, mert fel fogod dőlni. Hát basszus kulcs, hát akkor várjál. Vedd a lábad közé. De úgyis el fogok dőlni. Hát akkor... Úristen. Basszus kulcs. Na jó, húzd el. De hát úristen, ez így nem jó. Hát hülye vagy. Hát akkor próbáljuk megfordítani. Azt a geci ide jön. Hát nem tudom. Hát basszus nem jön ki. De ez így nem lesz jó, ki fog locsanni oda. Ez mindegy. Ja, Hát oda, kösz. Ez mindegy. ha oda kilocsan, az Várjál, minden. és mi van, hogyha lerakjuk a földre és fölfele? Próbáld meg. Azt a kez, ez kurva meg! De várjál, ez nagyon azért. Picit, de... De ne így. Hát de basszus, akkor Oda, hogy? úgy. De hát tudod milyen kurva hideg a lábam, lefagy. Várjál. Basszus! Jó, oké, most. Nem mer! Tudom elfogni arra. Basszus! De így nem jó. Jó, próbáljuk meg fordítani. Jó, te húzod? Vagy... Ja. De ne így fejjel a lábad! Várjál, most próbáld. Na jó, mehet? Igen. 3-ra. Jó, 1, 2, 3. Várjál. A szűr. Na, figyeld most. Várjál. Majd mit várja? Basszus, kurva. Jó. De sosem, én nyitottam már ki bort, és nem volt ennyire nehéz, basszus, én ezt nem értem. Nem lehet, hogy csavarni kell? Ja, basszus kulcs. Mi van? Megcsipett egy szúnyog. Lehet, hogy elbasztam a izét. Azt el lehet baszni? Mit? Hát a nyitót. Nem, én ezt is már. Amit, hogy már én is. Ja, de nem most egy kicsavarom, basszus, de hülye vagyok. Na jó. Akkor most húzom. Jó. Ez nem megy, de azért... Ez így most lehet, hogy jó. Jó. Ez így most tényleg jó. Nézd már, na, így húz. De fog. Már tök jó. Na. Mehet? Mehet. Jaj, mit tettem? Olyan, mint hogy két nő szülne. Na, majdnem kim van. Na, Na, mehet? na igen. Majdnem mindjárt, Úristen, mindjárt jön. Úristen, be fog törni. A basszus kulcsot rám fog jönni. A francba! Jó, oké, semmi baj. Bedugjuk Semmi ebbe baj, újra. megoldjuk a helyzetet. Merre kell tekerni? Basszus, ezt mindig elrontom. Ez így befele. Hát, Jaj, mi? jó, most már nem kell annyira fogni. De én azt hittem, ja, mert sokkal jobban ott van. Aha, igen, most már. De basszus, hát nem arra megy. Ez az. Kurva jó vagyok, vagy kurva jó vagyok? Ja, nem basznám. Zsibbad a kezem. Engem is csípnek. Na jó, így próbáljuk meg. Sikerült! Na akkor most így. Jú, de jó!
Basszus. Két felé törött a... Hát ez... Fáj. Nagyon Cheese. szó. Cheese.